nekem a lányok tetszenek, és nem a leszbikusok. Ami, mint tudjuk, az egyik egy nagyobb fogalom, és a másik is beletartozhat. Nagyon sokan belekattannak ettől, nagyon sokan hazudnak egész életükben maguknak, a családjuknak, a rokonaiknak, a szomszédaiknak, a munkahelyüknek, mindenkinek, és tulajdonképpen hát nem nagyon tudjuk, hogy hány dimenzió létezik még a világban, de most ebben, amit érzékelünk és vagyunk, ez az egy van, tehát hogy utána mi van, azt ugye nem tudom, és nem is akarok ebbe belemenni, de én azt gondolom, hogy ebben az egyben, amiben most vagyunk, azt mindenki a lehetőségei szerint próbálja már úgy megélni, hogy legalább, hát egyrészt ne ártson másoknak, viszont azért neki, ő maga se hagyja, hogy neki ártsanak. Ne, hogy már más életét éljed, vagy másnak felelj meg egész életedben. Tehát legyél boldog, erre kell törekedni, és nem másra. Vagy legalábbis, ha már neked így adódott az életed, akkor próbáld azt átélni és megélni, és úgy csinálni, hogy neked jó legyen, és nem másnak megfelelni. És azért hazudni, mert a szomszéd majd csúnya szemmel néz rád. Az az ő élete. Tudom, hogy van ilyen, aki rejtőzködik, de egyszerűen mindjárt meg fog halni, tehát vége a dimenziónak mindjárt.